Szép reggelt kívánok, 9 óra 28 perc van, önök a kultúrórát hallják, benne pedig már is egy muzsikát. Akik pedig csinálták ezt a zenét, itt vannak velem a stúdióban, Takács Otto és Antal István, velük fogok beszélgetni az elkövetkezendő közel fél órában. Most viszont azt javaslom, hogy hallgassuk meg ezt a zenét, aztán kezdjük a beszélgetést. Kezdett fia, az a DJ Frequent, Fészek, Vákumers, KP Szindikátus, haver. Jó. Haver. O dupla. Béke, nem holmi elbaszott kisvárosi álomnak a képe. A fészek nem megosztott típus. A zene melankolikus, úgyhogy push, irgalmazzon neked az Úr Jézus béke. Nem holmi elbaszott kisvárosi álomnak a képe. A fészek nem megosztott típus. A zene melankolikus, úgyhogy push, irgalmazzon neked az Úr Jézus béke. Sorsot vettem, vetetve tetvekbe, betévettem szürke sötét helyekre, vigyázva a fejekre meg a szelekre. Néha hidegrád, zebra mintás algebrák károgják, mások meg sasolják, betépve suttogják, lesült a hatóságot, sóhajtás, szóhajtás, elvtárs. Bezár a bazár, menni kéne már, gyilkos darás fészekbe tépek, üres hídon, csak a szétesett fantomod, a kamot mondod, morták, kombat, kongat, mert újra vérszömös a szombat, a dob meg dongat, dongó, fullánkja a fullos gácsiba mártva. Felraklak a zongorámra, a magas szét nyomod, tud bele a szádba, Hurrikán Smith se látta, de a fészek ott van a nyomában, ott a vában pont mit tudod tettél tavaly nyárba. Kapulkonál kapuszniba kapucsinot kortyolt, aztán forró dróton drótolt, bótolt, megragadott egy koltot, de ezzel csak oltolt, ó dupla szórással tüzet szórt, ja. Ó dupla szórással tüzet szórt, ja. Fészek. Vákum. Fröccsen az orrodról a mit teszel. Kitállalok neked, mondjad mit teszel. Én magamért kiteszek, mert minden nap kint teszek. Magyarosak az ízek, ez egy zsíros gyönyör. Magyarosan gyötör irány tököl, vagy az 5 csillagos csillag börtön. A boldogságot öltönyként magamra öltöm. Így ad a fekete levest, és a felén se neves, mert emese, SMS-ének a fele semese. Felesesz az MSN-emre, olyan fejet vágsz, mintha a zene sem menne. Kierőszakolt rímeket dobáltok, félvárról lecsúszhatsz a létráról. Ha nem ízleled a színpadfényt, kérd el a kínpadpénzt, így ad a levet, amíg a darásfészek nevet. Nem kérdezzük a neved, de nem is mondhatsz nemet. De nem is mondhatsz nemet. Vége, nem holmi elbaszott kisvárosi álomnak a képe. A fészek nem megosztott típus. A zene melankolikus, úgyhogy push, irgalmazzon neked az Úr Jézus béke. Nem holmi elbaszott kisvárosi álomnak a képe. A fészek nem megosztott típus. A zene melankolikus, úgyhogy push, irgalmazzon neked az Úr Jézus Krisztus. Óra 32 perc van, és kiderült, hogy Steve komoly fejet vág mindig, ugye ezt már benne hagytuk az adásban. Elmondtam az imént, hogy kik a vendégeim, de ezért elmondom még egyszer, Takács Otto és Antal István, de maradjunk a művész neveteknél, ugye? Rapnél van szó, mindenkinek van egy ilyen neve. Takács Otto dupla, Antal István pedig Steve. A kezemben van egy CD borító, fészek, darásfészek. Ezt a CD-t kapni nem lehet, viszont le lehet tölteni az internetről. Az egész anyagot le lehet tölteni? Az egész anyagot le lehet cakumpak, borítóval, mindennel együtt. Ez 2005 nyarán kb. Nem? Hát igen, nyár volt. Akkor tettük fel a netre, eddig 5000-en már letöltötték, úgyhogy tök jó buli. És a www.vakumers.com honlap címen lehet ezt letölteni a tagoknál, fészek. És akkor ott... Azért mondjuk, hogyha valaki mondjuk nem tudja megígézni, vagy most leírni a honlap címét, gondolom, hogy a nevetek alapján is kidob valamit. Persze. Keresőbe írjátok azt, hogy fészek, de az F után egy H-t kell írni, tehát fészek néven szerepeltek. Miért éppen fészek? Hát
ez nem úgy, mint angolul, hogy mit tudom én, arcok, hanem mint maga a fészek egy olyan hely, ami ilyen összetartást jelképez. Fészek klubról beszélünk, vagy nem. A fészekről, mint tárgy, mint... Mi eleve kispestiek vagyunk, mind a ketten. Nekünk így inkább Kispest, ahol így összetalálkoztunk, mentek a gördeszkázások, meg így hát egy egész crew gyűlt össze, a hip-hop, tehát graffitisek, brékesek, gördeszkások, görkorcsolyások, biciklisek, és mi egy helyen voltunk lent a téren, és hát ez volt a fészek végül is, ahonnan kikerültünk. És meg úgy gondoltuk, hogy kéne ennek egy egésznek egy ilyen palást, és gondoltuk, hogy ezt így reppelésbe így elmondjuk, hogy mik a pörgések, mit szoktunk csinálni. Ja, de ennek nincs olyan nagyon komoly neve végül is, komoly jelentősége, csak így ki lett találva. És a darásfészek, annál egy kicsit komolyabb dolog. Ja. Az pedig abból jön, hogy van hát ugyebár így a Wu-Tanget nagyon szeretjük. Erről egy kicsikét. Ismered a Wu-Tanget? Nem, Wu-Tang az amerikai zene, New York-i cucc, és azt már 93-ban adták ki az első albumukat, és így, hát nem így koppintásképpen, csak így ők így a Killer Bees ilyen gyilkos daráz stílusban nyomulnak, ilyen kung fu stílus meg minden, és így nekünk ez nagyon tetszett, és tudod, hogy a darazsok azok ilyen agresszívak, csípnek meg minden, és így nekünk ez így bejött, és így ezért kb. Ugye majd lesz egy kis meglepetés a műsor vége felében, és élőben is elhangzik majd egy műsor. Ha minden igaz, akkor freestylozni fognak a fiúk, és hát a Rádió C is bele lesz szőve, úgyhogy maradjanak velünk, hallgassanak minket tovább is. Azt javaslom, hogy hallgassunk meg még egy dalt tőletek erről a bizonyos Darásfészek című lemezről, és akik pedig előadják, Dupla és Steve. Nem ez a szám lesz, kiválasztottak a fiúk egy másikat, tehát ez az élő adás varázsa, ez pedig a 10-es szám, a Rising Sun, ez következik tehát most. Lerakjuk a névjegyet, a két kész fészgyerek, a mexikói East az albumon észleled. Ettől kapsz vérszemet a vérszaktól, északtól, délig. Itt nem kilóra mérik, mikor a style-on beérik. Sokan remélik, hogy a fészekben nézik a korboncnok, no meg az O-dupla. Ha nem tetszik valami, írd meg a fórumra, fordul a kocka, fordul a lapocka, szarok az alapokra, a köcsög alakokra, nyeljen testvérem, gatyámban anakonda. Nyomorba, futó páleszben egy utcsó kupica, tüzet többök, jövök, azt megyek. Közben beverek egy bombon megyet, nincs helyem, adj egyet, ahol leteszem a fejemet vizes húgyos sarokba. Nem születtem burokba, gyertyát gyújtok, újítok, szítok, mint az orosz maffia. Senki fia, senki cigét szívja, az szívja a tévét, hol a térkép, az élet a real térkép, széttép a pék. Pénzből nem elég, ravasz, kuvasz lesz az, aki szénkér, büdös szájjal, száraz kenyérből, penészből rak az újságra. Harapás egy új szájba veri a basszájba. Állj be itt az ingyen élők, krimben élők, sortársak, portársak szárnya. Zsakmat az élet játszma, állsz a blackjackre várva. A feledés meg a bánat lázít erre a szókásra, szótás, oltásra. Hol dupla rájön a megoldásra, hol navigál, fájdalmas határa. 6 lábra rend már a Fortrász háza hat rája. Együttes hatásra, vincsunk tudásra. Kicsontoz a korbonctok, a csont volt már zárva. Ja, vákum. Rakétát átadom a stafétás soha. Kispest City 19, itt a csapott papot. Hallgasd a város, de ne csak nézd, láss is. Van itt még más is. Rakétát átadom a stafétás soha. Kispest City 19, itt a csapott papot. Hallgasd a város, de ne csak nézd, láss is. Van itt még más is.
9 óra 38 perc van, és a Fészek két oszlopos tagja van velünk, Dupla és Steve, amit az előbb hallhattak. Az két is az oszlopos. Két oszlopos tagja, igen. Amit az előbb hallgathattak, ez az egyik felvétel volt arról a lemezről, amit a kezemben tartok. Ez a lemez nem kapható, viszont egy az egyben letölthető. Honnan is? www.vacuumers.com-ról. Igen, és ingyenes az egész letöltés. Semmit nem kell egy SMS-re Semmit. Csak rámennek és letöltik. És ugye már mondtatok, hogy 5000-en le is töltötték. Ja, ez ilyen körülbelül. Köszönjük szépen mindenkinek. 5000. Ja. 5000 ember. Hát egy kis bocsánatot kérek, de egy kicsi laikus kérdéseket fogok feltenni, persze, mert én nem vagyok nyugodtan. otthon ebben a stílusban igazából. Ugye már azt említettétek, hogy gördeszkások, brékesek, tehát ez szükséges ahhoz, illetve ebben a környezetben alakul ki leginkább ez a stílus és a freestyle? Vagy szóval ettől ez hiteles, hogy ilyen közegben indul el? Nem, csak végül is minden emberben van egy érzés, meg van egyfajta tehetség, akiben persze van, hogy valamit csináljon, kezdjen ezzel az egésszel, és hogyha valaki ebbe a stílusba pörög, akkor persze, hogy előbb-utóbb látni fog táncot az utcán, vagy grafitiseket, akik pont fújnak valamit, vagy mondjuk rápeseket, akik freestyloznak, és így mindenki magába eldöntheti azt, hogy mit tesz hozzá ez az egész kultúrához, mert végül is mi hozzáteszünk valamit ez az egészhez, és szerintem mindenki így van, aki zenél, vagy bármit csinál, hogy hozzátesz valamit ez az egész hip-hophoz. Valamilyen szinten nem szükséges hozzá ez az egész szerintem, csak így ez ilyen könnyebb táptalaj, tehát mostanában már ez marha nagy divat szerintem, hogy gördeszkáznak, meg tudod, mert ez már kezd divat lenni, és így marha sokan zenélnek, és így sokkal nagyobb táptalaj, tehát így kell hozzá valamilyen szinten az, hogy így ehhez a kultúrához, bármihez valamilyen szinten kapcsolódni. De hát gondolom azért a környezetekben, ahonnan jöttök, nem mindenki jutott el idáig, hogy saját anyaga legyen. Mi az a plusz, vagy több, ami bennetekben megvolt ahhoz, hogy egy saját anyagot kiadjatok? Hát tényleg nem tudjuk. Ezt mi akartuk csinálni. Volt valahol esetleg tanultátok? Nem, semmi. Csak így ránk ragadt végül is ez az egész. Gyakoroltunk, sokat freestyloztunk régen a Steve-vel, így kettesbe, és akkor így egyszer csak így bekerültünk egy ilyen stúdióba, akkor onnan átmentünk egy másik stúdióba, megismerkedtünk a Bobakrommal, aki a Vacuumers alapító tagja. Ők voltak, és így ők voltak, akik inspiráltak, meg akik végül is ide juttattak minket végül is, ahol vagyunk. Mert ugye, ha már Bobakromról beszélünk, és ő alapította ezt a Vacuumert, akkor azért azt mondjuk el, hogy van egy CD, ami viszont ki van adva az ő neve alatt, és ezen ti már szerepeltek. Is van. Két CD. És mind a ketten szerepeltek. Nem, csak a második albumán szerepelünk, és végül is ez az első számunk, amit csináltunk. Gondolom, hogy akkor innen indult el az, hogy a későbbiekben megcsinálhattátok ezt a CD-t. Így van. Összefutottunk Rommal, és akkor vele is elkezdtünk freestylozni egyszer egy klubba, és akkor ott mondta, hogy lesz egy albuma, amin szeretném, hogyha közreműködnénk. Másnap. Ja, és akkor másnap fel is vettük. Akkor nagyon megfogtátok őt valamivel. Ja. És mi volt ez, amivel megfogjátok a közönséget, vagy akár őt is, másokat? Hát nálunk úgy van, hogy ez a Vacuumers, ez elég sokrétű dolog. Ez úgy van, hogy ez nem egy olyan kiadó, aki, mit tudom én, fölkarol embereket, és azt mondja, hogy most kiadom az albumodat, és adok rá pénzt. Itt mindenkinek ezen belül saját magának kell megoldania. Ez csak egy tehát ez egy teljesen ingyenes dolog. Inkább egy név, ami összefog minket, és inkább egy csapat is. Tehát mi ilyen néven, hogy Vacuumers Crew, meg Vacuumers járunk fellépni, így léptünk fel a Szigeten, a Hip Hop Campen, meg csomó ilyen nagy rendezvényen, és ezen belül mindenki csinálgatja a saját cuccait, így inspirálgatjuk egymást. Persze segítjük egymást. És ha meg lehetne határozni, akkor mondjuk stílusban is esetleg meg kéne határozni, de hogy mitől vagytok ti mások, mint a többiek? Mi a ti egyéniségetek titka? Hát szerintem a lazaság meg az, hogy végül is mi, tehát nem ilyen véresen komolyan gondoljuk, hanem mi egy kicsit ilyen más felfogással akarjuk ezt az egészet így bejuttatni az emberek fülébe. Azért, mert mi mondjuk nem szarjuk az albumokat 2 havonta, mert manapság már veszek egy mikrofont otthonra, és csinálhatok 5 albumot, és föl tudom pakolni a netre, meg minden, de attól nem fog előre haladni, nem lesz igényesebb ez az egész. Tehát így hagyjuk beírni a dolgokat, és így
Hát nem tudom, hogy mitől, de így talán attól, mert jók vagyunk, nem tudom, így mindenki. Egyszerűen nem ütős brigád vagyunk, és így... És csak ketten vagytok egyébként? Vagy vannak kiegészítő tagok is néha? Hát úgy van, hogy van a Chrome, aztán van a kezdetfiai, ők ketten vannak, Peti, az újonc, Peti és a Said, akkor van az Aza, ezt most így időrendi sorrendben is mondom, hogy csatlakoztunk így a Vákumhoz, és utána vagyunk mi így ketten, és mostanában meg a Tirpa is nyomul velünk, aki az Azával. És akkor nekik is van egy csapatuk, a Kilakik itt. Kilakik itt. És van, hogy egyszerre mindannyian fönt vagytok a színpadon? Igen, egyszerre olyan heten vagyunk fent, plusz van egy DJ-nk, tehát 8-an vagyunk ugye színpadon, amikor... DJ Frequent. Igen, de DJ Frequent. Gondolom olyan nincsen, mert hát minden egyes helyszín meg gondolom, hogy az aktualitások azért befolyásolják a szövegeket. Tehát biztos, hogy ugyanígy, ahogy a lemezen hallható, nem is hallható még egyszer, vagy igen? Nem, ennél csak jobban hallható, úgyhogy most itt lehet amúgy promotálni bulit? Megbeszéljük mindjárt, jó? Addig is hallgassunk egy zenét tőletek, és aztán visszajövünk és beszélgetünk. Melyik számot szeretnétek, hogy lejátsszuk? Hát... talán a 4-es, rájöttünk az 5 percre, abban a kezdetfiai is vannak, tehát egy kicsit jobban is meghallhatják a többieket. Ennek nagyon érdekes a címére, majd beszéljünk egy kicsit. Következzen tehát ez a szám a Fészektől. A depresszió, jó, a görcsös fájdalmakat próbál. Azért nem mentem át, mert egyszer ezt nem kívánom senki, nem éreztem készen. Nagyon rossz érzés, mert nem értem rá, rád kóstol, elkezdjük a szádot, rágóstol. Fészek, jó, fészek, kezdett fiai, jó. Ha összeáll a páros, ettől befosik a város. 2 csapat, 4 név itt a Vákum ütemgyáros. Tisztázzuk már most, húzza fel, de egy zsákfost, ha játszod a János. Hallgassd a várost, a Vákum zene rád kóstol. Elkenjük a szádat rágóstól. Eladom a toronyórát láncostól. Ránézésre megállapítom, spanot fuxának a jaszkarát. Összetartás legyen, nekem nem kell a snasz barát. Nyeld le a parát, amíg a kezdettel elhúzzuk a nótádat. Leütöm az utolsó órádat, miután megiszom a Coca-Coládat, aztán visszaállítom a pH értéket. Nem ismerek mértéket a lélek lepterepbe, szerkó terepbe, reppenekbe. Ha leszarás lenne, szorongás se lenne, de ha túl sokat leszarsz, elfogy a krep. Untatja az agyamat a sok kamu rap. Üzenem az összes nagyképű egyénnek, ingyen van a méreg, vegyétek, azt tegyétek, az a meg a menjétek. Ha kiállunk a színpadra, elfogynak a remények, szopjanak a sznobok, meg szopjanak a szegények. A leszart szegélyek, korlátolt erények, halljátok kemények, a villám álljon belétek, mi a pálya felétek, itt minden stimmelő. Üssek ő, a fészek neked büntető, a zene lüktető, ha velünk pöröksz, rájössz, az élet nem egy mese. Manapság 200 ér elpattan egy vese. Hiányos testvérem a létrának a foka, aki nem vigyáz velünk, annak 9 óra 47 perc van, hát sajnos kénytelenek vagyunk lekeverni a zenét és beszélgetni, mondjuk annyiból sajnos, hogy nem tudjuk végighallgatni, viszont szerencsére legalább tudunk beszélgetni tovább egy kicsit. Igen, beszéltünk arról, hogy játszotok, illetve van egy klub is, ahol minden héten ott vagytok, csütörtökönként, ezt elmondom, hogy hol van. Hol is van? Nem találom, hol van. Igen, Kultiplexben. Ugye? Kultiplexben vagytok csütörtökönként. Igen, minden csütörtökön. Kinizsi utca. Kinizsi utca, így van, a Kálvin tér. A Tilos Rádiónak a székház, Ferenc körútról meg lehet közelíteni, igen. Itt viszont mindenki ott lesz, nem csak ti ketten, hanem a csapat többi tagja is, tehát ha jól számolom 2, 4, 6, 8-an? Igen, 8-an, plusz még 2 vendég, tehát mindig van, minden bulin van valami vendég DJ, és akkor amíg mi nem szövegelünk, akkor ő játszik rendes. Ez már régóta megy ez a csütörtöki klub? Eddig 4 buli ment. 4 buli volt. És eddig így, kicsit szervezetlen volt, mert még így tudod, így bele kellett szokjunk ebbe, hogy így rendszeresen, és hogy így hogy lehet, mit lehet, meg minden. De most így kezd kialakulni, mindig más van. Azt se lehet, tudod, hogy mindig föllépni, hogy mindig ugyanazt nyomni, ezért most azt csináljuk, hogy mindig van valami más van, amikor csak freestyle, vagy csapatból csak valaki föllép, nem mindenki. Szóval így változatos. Igen, egy kicsit még beszélgessünk rólatok, tehát a kettőtökről.
Ez most egy állapot, hogy most ezt csináljátok, de egyébként hát gondolom, hogy minden egyes alkalommal új szövegek, új témák kerülnek elő, és ez valahol már referenciának számít nektek, hogy 5000-en is letöltötték az internetről, tehát gondolom, hogy szeretnétek ti is tovább lépni. Merre felé akartok elindulni? Változik-e valami a stílusotokban? Ez stílusunkban esetleg csak annyi, hogy még jobban rámenősek leszünk, még lazábbak, amennyire engedi a dolog. Hát Steve-nek lesz most elvilegben egy saját albuma, amit majd ki szeretnénk adni, és akkor utána lesz egy Fészek 2. És hát ez már rendes kiadott lemez lesz? Hát szeretnénk, hogyha ez már rendesen most veszem fel. Ki legyen adva. Lesz rajta egy csomó közreműködő, szemmel láthatóan nagyobb fejlődés. Tehát így marha egy fejlődése lesz, és ezért ez már így megérett így arra szerintem, hogy így ki lehessen adni. És ez ilyen szerzői kiadás lesz, és akkor majd lehet rendelni a holnapról. Úgy, mint a Chrome albumot, amit előbb mutattam. Hát olyan nagy céljaink nincsenek ezzel, mert elsősorban az a lényeg, hogy mi azt szeretjük csinálni. De gondolom, hogy ezért nem csak hobbi szinten van ez nálatok. Nem, hát ez végül is ez határozza már meg egy évek óta így az hát csak nem engedi végül is, tehát ezek a fellépések végül is sok van, csak hát nem engedi meg azt, hogy végül is ez legyen csak így az életünkben. Úgyhogy persze van, aki dolgozik, van, aki tanul ezek mellett, sajnos, de hát persze, a több időnk lenne erre az egészre, akkor már rég, mert szerintem felfejlődtünk volna, persze. Hát itt végül is igen, a pénz az, ami nem jön belőle annyi. De egyébként ez egy eladható dolog ma Magyarországon? Ez és szerintem még nem csinált senki durvát hip-hopból itthon. Most nem akarok senkire sem lenéző lenni, meg azt mondani, hogy mi vagyunk azok, akik durvát csinálunk, nem ezt mondom, hanem... Csak mi egy más utat adtunk ennek az egész műfajnak, tehát mindenki, tehát tehát Magyarországon ugye a hip-hopnak van mindig időrendi, sorrendje, tehát mindenki hoz valami újat, de mindenki ott marad azon a szinten, azt mi nem szeretnénk, tehát mi is úgy érezzük, így mindenki ebbe a vákumárzba, hogy hozzátettünk egy valamit ehhez a magyar hip-hophoz, de még jobban, még többet akarunk ebből az egészből. Egyébként stílusteremtő lehet valaki Magyarországon ebben a stílusban, vagy vannak mondjuk amerikai példák, amik stílusai mentén halad a mai hip-hop ma Magyarországon? Szerintem lehet, de tehát ez nem rögtön mutatkozik, mert mindenki táplálkozik valahonnan kezdetben. És utána, hogyha letisztul, akkor kialakul a saját stílus. Hát vannak szerintem itthon így olyan csapatok, meg előadók, meg producerek tényleg. Belül. Ja, de tényleg, hogy a vákumászon belül. Egoisták vagyunk amúgy, de nem baj. Ez nem baj. Nem, hát végül is így tényleg így a crew belül vannak producerek, tehát akik az alapokat csinálják, mint például az, aki ilyen híres amerikai rappereknek is készít egyébként instrumentálokat, tehát ez is az bizonyítja, hogy végül is ja, azért ütős, igen, tehát ütősek tényleg az alapok is, meg szerintem a szövegek is egyaránt. És hogy van, hogy készül az egész? Hogy vannak ezek az alapok, ti megkapjátok, és akkor születnek rá szövegek, vagy ti is beleszóltok abba, hogy milyen alapok legyenek? Nem, egyáltalán nem. Mi csak úgy tényleg úgy kapjuk meg, tehát persze változom, mert mi is mondjuk azt, hogy egy kicsit ebből kéne, egy kicsit abból, de általában nem, így megkapjuk, így mind a ketten így írunk rá egy szöveget, ami éppen eszünkbe jut erről az egész alapról, tehát mert mindig megkapunk egy alapot, és eszünkbe jut róla valamilyen kép, valamilyen érzés, és akkor ezt próbáljuk leírni. És persze mindig különbözően. És azt meg lehet határozni, hogy mondjuk ti milyen témákat dobtok föl? Ez mondjuk jellemző lehet a tizenétekre, a témaválasztás? Aha, hát mi dolgozunk ilyen elvont témákkal, tehát ilyen elvont dolgokkal, meg hát, hogy életszagú legyen az egész. Te, mint a hétköznapi ember, amiket érez nap, mint nap. Én úgy vagyok vele, hogy inkább néha beszélek hülyeségeket, mint hogy tehát olyat, ami mondjuk poénos, vagy olyat, ami mondjuk csak rám vonatkozik, és nem például, ezért mondjuk nem például annyira populáris a zene, mert például a pénzről, arról mindenki tudna ódákat zengeni, mindenki tudja, hogy a pénz meg a lányokról... meg hogy a politika a szar, meg hogy a csajok milyeneket, szóval erről lehet, és mindenki ezekről nyomja. De ezek szerintem tök felületes témák szerintem, és sokkal jobban behatolóbb. És mi a kedvenc témátok? Egyszer föl lehet mondjuk dolgozni, de nagyon sokszor nem. Kedvenc témák? Aha. Hát...
Nincs ilyen? Fogalmam. Hát nem, mert végülis mind a kettőnknek különböző a stílus. A Steve egy kicsit ilyen korbonsznog, tehát egy kicsit ilyen elmebetegebb, azért is van egy másik neve, az, hogy korbonsznog Pisti. Én meg szerintem inkább az ilyen utcai street flash, amiket így írok a szövegbe, tehát amikor tényleg így lemegy az ember, így csak így a térre, és akkor amiket lát, tehát így az utcán, amik kavarodnak így a fiatalok körében, mik mennek, milyen beszédek, milyen mozdulatok, meg hát ilyen, gondolom, hogy ezek a azért dolgok. bele lehet szólni, hogy vannak ilyen jó dumák mondjuk az utcán, és ezeket így bele lehet szólni, mondjuk egy ilyen fura fószertől. Persze, igen, pontosan. És mondtak egy ilyen példát, hogy van valaki, akinek már a szövegét így átveszitek esetleg, vagy a stílusából meríteni lehet? Hát így van egy ilyen csomó okosság, amit így a fejünkbe ragad, aztán hülyéskedünk vele állandóan. Hát nem tudom, most van erdélyi haverom a Zalán, és ő tudod, ilyen kicsit tájszólással dumál, spanunk, és akkor ő mondja, hogy mindenki vássák ki, amilyen van, meg, tehát így nagyon komolyan dumál. Nem tudom, hát így felhasználjuk, meg így. Szóval mindig nyitott füllel kell járkálni, nem? Ja. Hogy... Igen, hát nyitott füllel, meg nyitott szemmel, tehát tényleg mindent meg kell látni így az életben, minden kis apró keserűséget, vagy örömet. Szerintem már ezek a fontos dolgok, meg ezek értetik inkább az embert, és hogyha ezt mi átadjuk, tehát ezt mi kibeszéljük, akkor a másik ember is rájön arra, hogy ez tényleg így van. Ez tényleg így van, és ők ezt így tényleg kimondják, hogy mi ezt kimondjuk. Fiúk, nagyon kevés időnk maradt. Ők ezt kimondják, hogy mi kimondjuk. Ja. Na tessék, ezt már végül bele lehet tenni lassan majd egy szövegben. Hát mondjuk el még egyszer, hogy a Fészek zenekar volt a vendégünk, illetve duó, és a Darázsfészek című lemez van a kezemben. Ezt le lehet tölteni a www.vacuumers.com-ról, de ha valaki beírja a Fészek nevet a keresőbe, úgyis meg fogja találni, de Fészek, tehát FH-val kell írni, és az ingyenesen letölthető ez a lemez, amelyen található 13 darab szám. Rá van írva, hogy figyelem, szókimondó durva szövegek, elnézést kérünk a hallgatóktól, hogy igen, és csak züllött fejű gyerekekkel hallgatható. Csak csórésegű gácsikkal lehet csak meghallgatni. Jó, szerintem maradjunk annál, mert hogy egy kis meglepetéssel akartunk szolgálni a kedves hallgatóknak, hogy most beteszünk egy alapot a másik CD-ről, amit hoztatok, és hát megkértem a fiúkat, Duplát és Steve-et, hogyha lehet, akkor egy kicsit freestyle-ozzanak most itt nekünk. És hát a rádió 5. születésnapja alkalmával, ugye amit a hétvégén ünnepeltünk, hát ha lesz benne egy kis szöveg. Ezt várjuk most tőletek. Én elbúcsúzom a két fiatalembertől, Duplától és Steve-től. Köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen, hogy itt lehetünk. Csak ne legyen benne csúnya szó, ha lehet. Nem. Köszönjük szépen. Nem. Tehát a Fészek zenekar volt a vendégem, ők meg pedig javaslom, hogy hallgassák végig, aztán jönnek a hírek, és én jövök vissza a Kultúrórával. Nyomjad rá azért a cuccodat. Igen? Ha látom. Hát végülis erre van egy megírt szövegem, úgyhogy gondoljátok, akkor elnyomom itt élőbe, és akkor Steve után nyom egy freestyle-t. Dob rá. Jó haver. Jó. Látom a teret, teker egy feles, félbe tépen, majd veled felébe se vesznek. Veszőn veszél, ha vesztettél. Jön a tavasz meg a tél, Smith vagy Manson, még várj, ezt megiszom. Mellizom a gárdzsin, a szoknya leiszan, hol a deszantos deszkáról lecsusszant a vére, meg a nyála, meg a ragasztó szagú páralom, drága fájdalommentes menta, mint a szólna a rádióm. Rágom még a dióm, nem tudom, meddig bírom, azt elkenem a rámát, hozom a drámát, királyász mellé húzom a dámát, meg húzom a dámát, ja. Dárdát szúrok a szívedbe, ha blantom elér a beledbe, agyadba megy veled az élet szépe, Fészek népe egyre jobban szétesve, haver ez egy szép este, ja. Adj egy cigit meg apród, hol az apród, hogy olvassam el a naplód. Rabló holt volt, aki ott rabolt, hol az utcsóbolt, benne puttóbolt, vásárolt, óvatosan oltalak. Horogra akadsz, ha a szád öblösre dagadt, hallott te dagat, mindjárt fejed kettébe szakadt, hol a lakatlan szigetre laklak. Kelj fel, mert sok a gond, leszakadt a gombom, legombolom a dellát, megfogtam valami lámát láttam, de lámpár Lázár álom kerget. Láttam egeret, fülbe mászott meg szemetet, jobb lesz majd csak tárd ki a szemedet, olyat lökünk, hogy felvágod az eredet, felvágod az eredet. 88.8 Rádió C, O-dupla, Fészek, exkluzív szöveget hallhattatok. Lehet kérni még alapot, amire lehet izélni? Freestyle-t rányomni? Mert ez mindjárt véget fog érni. Ez profi, ez jó lesz. Ez is egy új cucc. Ja.
Igen. Nyomjál te is, haver, ami erre megy, nem? Erre rámegy egy kis freestyle. Jó, ja. Figyelj, testvérem, mert most erőszakosan rámegyek. A rádió C-be, a szülinapi buliba bemegyek. Haver, most beteszek mindenféle rímeket. Egymás után hozom át neked a kamu tímeket. Itt vannak korboncnok, neked most óckodtok. A szöveg rajta van. Letöltött testvérem itt a vacuumez.com. Elszívom a marbolót, azt nem lesz több gondom. Én most megmondom, itt van most a szülinap. Felköszöntöm a rádiót, benn vagyok a témába. Rágom még a diót, nem tudom meddig bírom. Mellettem az O-dupla, és itt van most az Andi. Kinn a csávó keveri a zenéket, nem gagyi. Figyeld a témát, a telepen a tag, most felszeletel testvérem. Ez itt a fészek, az elveidet testvére. Azt is leszarom, ha nem lesz cuccod estére. Mindenkit leoltunk, nem számít ki a testvére. Festék a testébe, a bőrébe, a testékszer. Estéken át rovázik, hogy hogyan ruházkodjon. Leeresztett a karja, mint a marok telefonja. Zsírkopasz a csávó, nem kell a haját fonja. A saját baját mondja, és a saját... Ja, ha elfogyott a kreatin, az összes csaját dobja. Rajta van a kankor, ez magyar és nem angol. Bitangul betankol, a skankból felhangol. Ez csak a rajtadja, a golfot meghajtatja. A múlt heti expressből a jólétet kajtatja. A susogós le csíptete, figyel a combozója. A javítóba is utálja már a gondozója.